Az orosz parlament alsóháza, a Duma, megszavazta azt a jogszabályt, amely lehetővé tenni a Védelmi Minisztérium számára, hogy szerződéseket kössön az ukrajnai harcokra gyanúsított vagy elítélt bűnözőkkel. Ez azt jelzi, hogy több mint 15 hónappal Ukrajna lerohanása után Oroszország újabb katonákat próbált toborozni Európa második világháború óta a legnagyobb szárazföldi konfliktusához. A jogszabály értelmében szerződés lehetne kötni olyan személyekkel, akik ellen bűncselekmény elkövetése miatt nyomozás folyik, ügyüket bírósági tárgyaláson tárgyalják, vagy ítélet született ellenük, de az jogerőre még nem emelkedett, olvasható a Duma adatbázisában. Ez alól kivételt jelentenek a szexuális bűncselekményekért, hazaárulásért, terrorizmusért vagy szélsőségességért elítéltek. Akik jelentkeznek és teljesítik a szerződésben vállaltakat, mentesülnek a büntetőjogi felelősség alól. A Wagner csoport már tavaly toborzott zsoldosokat orosz börtönökben.